Na, itt vagyunk, éppen sétálunk. Nagyon jó épp sétálni. Ez az egyik legjobb. Szerintem nagyon jó dolog sétálni. Már kakiltam is, pisziltem. Most a visszafelé út szerintem sokkal izgalmasabb, mert akkor több mindent meg tudok szaglászni. Tovább sétáltunk. Szerintem egész jó az a séta, de hát ezt a környéket már annyiszor körbejártam, hogy egy kicsit unalmas. Na de mindegy. Nagyon-nagyon jó. Szóval ja, itt sétálok, és sétálok. Hí-hú-hú-hú-hú-hú-hú-hú. Süt a nap, nagyon erősen, nem is látszik olyan erősen. Na de mindegy, sétáljunk tovább. Arra fele fogunk menni most. Arra van az iskola is állítólag. Na de menjünk. Pim, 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 pim. Nagyon jó ez a séta. Ez az egyik legjobb. Most hátulról vegyél. Most végre hátulról vagyok véve. Na emberek, vége lesz a sétának sajnos. Én még mennék. De hát olyan rossz, hogy sajnos el kell menni. Mindegy. Na de mutatom is, hogy majd milyen lesz fönt, hogy hogyan kell megtörölködni. Fel is értünk, most megyünk be. Most jöhet sajnos a tappancstörlés, amit szívből gyűlölök. Na mindegy.